Sziasztok! Ebben a videóban azt szeretném mondani, hogy tudom, hogy nagyon hiányoztam. Írjátok meg kommiba, hogy 1-től 10-ig mennyire hiányoztam. 10! Mi van a táskámban? Elmondom. Szerintem a másik táskámban lesz. Itt van. Hát kb. Mikulás után felhívott a bank, hogy beleegyezek-e, hogy nekem a sárga a kedvenc színem, és hogy melyik a kedvenc pénzem, és mondtam, hogy az 5-ös. Most végre ott vagyunk, hogy nekem is van egy pénzem, egy saját pénzem, és hát így ez miatt lett sárga végül is. Így alakult, hogy beleegyeztem, hogy állambácsi lesárgázza az 5-ösemet. És hát igen, jó, most erre a felére nem én kerültem, de az mindegy. És ide szoktunk menni mindig nyaralni, meg a barátokkal, meg mindenkivel, és hát nem tudom, lehet, hogy a következő már én leszek, de végül is ez így tök jó, hogy így sárga. Szerintem, remélem, hogy nektek is tetszik ez az új pénz. És hát igen, nekem ez a véleményem. Szóval ennyi lett volna ez a videó, és remélem, hogy tetszett nektek. Tudjátok, hogy ha tetszett, akkor like, ha nem tetszett, akkor viszlát, és az élethez nem kell más, csak egy nagy mosoly! Köszönöm szépen, hogy még egyszer megnéztétek a videóimat. Puszi-puszi, sziasztok!